Szent László, a lovag király. Mivel a trónról letaszított Salamon 4. Henrik császár pártfogoltja volt, László Rudolf német ellenkirállyal kötött szövetséget, és feleségül is vette a lányát, Adelaidot. Tőle született 2 vagy 3 lánya, de csak egyiküket ismerjük név szerint, Piroskát, akiből később bizánci császárné lett. Egyes feltételezések szerint Lászlónak lehetett egy első felesége is, de neki sem a nevéről, sem a származásáról nincs biztos információnk. Az Adelaiddal kötött házasság után visszafoglalta Mosonvárát Salamontól, majd a német bosszú hadjáratot is sikeresen visszaverte. Eközben a pápa elismerte László királyságát, aki emiatt az investitúra harcban természetesen az ő oldalára állt a császárral szemben. Salamon végül meghódolt unokatestvére előtt, lemondott királyi címéről, László, aki valójában innentől tekinthető törvényes uralkodónak, fényűző udvart biztosított unokatestvérének. A dukátust azonban László öccse, Lampert nyerte el, aki nagy egyetértésben vezette az országot fivérével. Salamon nem sokáig nyugodott. Következő évben merényletre készült László ellen. Amikor ez kitudódott, a király börtönbe vetette Visegrádon. Amint említettük, László bíztatására a pápa elrendelte, hogy emeljék oltárra azokat, akik elhintették a kereszténység magvait az országban. A hagyomány szerint István sírjáról csak akkor tudták elmozdítani a követ, amikor László szabadon engedte unokatestvérét. Salamon előbb Regensburgba távozott, majd, miután vélhetően már nem kapott újabb német segítséget, a besenyőknél lelt otthonra. A besenyő vezérnek felajánlotta, hogy elveszi lányát, pedig élt még a felesége, és odaadja neki Erdélyt, ha visszajuttatja őt a magyar trónra. Be is törtek a besenyőhadak a Kárpátokon, de László diadalt aratott felettük. Salamon nem sokkal később valószínűleg egy besenyők és bizánciak közötti ütközetben elesett. Érdekes, hogy öccse, Dávid herceg semmilyen trónharcban nem vett részt. A róla fennmaradt kevés feljegyzés egyike arról tanúskodik, hogy László beleegyezésével bőkezű adományt tett az apja által alapított tihanyi Szent Ányos monostor javára. Időközben elhunyt Adelaid királyné, Gergely pápa és Zvonimir horvát király. Utóbbi 7. Gergelytől kapta koronáját, a Horvát Királyság pápai hűbérnek számított ebben az időben. Az elhunyt Zvonimir országára Bizáncnak és Velencének is fájt a foga, de László gyorsabban cselekedett. Zvonimir özvegye Ilona László nővére volt, és hívására a magyar király egészen Tengerfehérvárig nyomult be a széteső félben lévő országba. Horvátország élére Álmos herceget, bátyjának, Gézának a kisebbik fiát állította. Az akció sikerét mi sem érzékelteti jobban, mint hogy a Horvát Királyság ezután több mint 800 esztendőn át tartozott a magyar királyok uralma alá. László folytatta volna a hódító hadjáratot, Dalmáciát is meg akarta szerezni, ám át kellett csoportosítania erőit, ekkor törtek be ugyanis a keleti végeken a kunok. Leszámolt a pusztító ellenséggel, ám Horvátország meghódítása egyáltalán nem volt kedvére az új pápának, II. Orbánnak. Ekkor mozdult el László a pápa pártiak közül, és kezdett közelíteni 4. Henrik felé. Élete utolsó éveiben újabb hadjáratokat vezetett. Előbb az oroszokon át bosszút, amiért a kunok az ő tanácsukra támadták meg hazánkat, majd sikeresen avatkozott be a lengyel és cseh belviszályokba. Horvátország mellett más irányban is terjeszkedő politikát folytatott, akár angol alattvalói is lehettek volna. Történt, hogy hitvalló Edvárd lovagjai hódító Vilmos elől Konstantinápolyba menekültek, és egy részük a bizánci birodalomban az Al-Duna jobb partján kapott birtokot.
A besenyőktől kellett elfoglalniuk ezt a vidéket, amit utána Új-Angliának neveztek el. Mivel el akartak szakadni Bizánctól és nem akarták a keleti rítust követni, papokat kértek Magyarországról. László kiterjesztette föléjük a Bácsra költöztetett kalocsai érsekséget, majd magát Mőzia királyának nevezte, mivel a római birodalom idején így nevezték az ezen a helyen elterülő provinciát. Az új cím nem nyerte el a görögök tetszését, az angol lovagok pedig idővel megbékéltek Bizánccal, és végül nem kerültek magyar fennhatóság alá. László király sikeresen zárta le a több évtizede tartó testvérháborút. Az ország minden pontján helytált az ellenséggel szemben. Nem véletlenül tartjuk számon úgy, mint első lovag királyunkat. Forrásaink szerint hatalmas termetű volt. A többi ember közül vállal magasodott ki. A kivételes adottságok és tehetség eredményességgel párosult. A besenyők és kunok visszaverése után egészen a tatárjárásig nem került sor semmilyen pusztító betörésre kelet felől.